Nem mondj nekem inkább egy árva szót sem. Nem akarom, hogy újra hazudj nekem. És tudod miért? Mert elhiszem. Annak ellenére, amit tettél, csak egyetlen mondatot vártam. Hogy a szemembe nézve azt mondd, szeretsz. Jól tudom, hogy ez nem igaz. De elhittem volna neked. Így viszont, ha csak egy árva percig is őszintén szerettél, ne mondd. Mind megöljük kedvesünket egyszer, bárhogy sűrjed és csavarjad. Míg egyik villámló szemmel öl majd, a másik lágyan, gyengéden nyújtva kart. A gyáva fegyvere a csók, s a bátoré, a vérző, de enyhébb sebetejtő kard. Sok akkor öl, hogy ifjú még, sok őszen, vénen, és a mámor is folyt, az arany. Mind kélyes cselvetés, de ki irgalmas késsel öl, mert leggyorsabb a kés. Ez hosszan, az kurtán szeret, ad, vesz, s az életé. Ez sír, hogy megteszi, amaz nem is tekint felé, mert mind megöljük kedvesünk, s nem mind halunk belé. S az ilyen szégyenhalált nem is hal, nem bizony. Zsebkendő nincs szemén, hurok nem folytja kábítón. Nem rántja lábát a pribék, előre a bitó. Ciprus 2009.